Minden alkalommal, amikor egy feltalálónak van egy jó ötlete egy új kütyűre, akkor az idővonal kétféle jövő felé ágazik el. Az egyik, hogy ez az új kütyű forradalmasítani fogja az emberiséget, és valóban olyan találmánynak bizonyul, ami szerves része lesz a mindennapjainknak. Gondoljunk csak például az internetre vagy a számítógépre. Aztán vannak olyan találmányok is, amik ugyanilyen reményekkel indulnak, de aztán csúfos kudarc lesz a végük, és utólag visszatekintve már nevetséges, hogy miért gondolta bárki, hogy erre vevők lesznek az emberek. Ma az Unibet támogatásával gyűjtsünk össze néhány ilyet a múltból, hát ha lehet tanulni belőlük valamit. Sziasztok, én Dani vagyok, vágjuk is bele! A Spotify, bár elsősorban nyilván egy szoftveres cégként ismeretes, volt egyetlen próbálkozásuk egy hardware-re is. 2021. októberében jelent meg a Car Thing, aminek a neve konkrétan annyit jelent, hogy ilyen autós izé. Már eleve nagy magabiztosságot szül szerintem a vásárlóban, hogyha még a gyártó sem tudja úgy igazából megmondani, hogy mi is ez. Mert amúgy mi is ez? Egy ilyen autós zenelejátszó, de nem úgy, hogy csatlakozik a rádióthoz, nem. Igazából talán lehet, hogy azért is nem mondták el pontosan mi ez az eszköz, mert ha tényleg elmondták volna, ha tényleg egyszerűen elmagyarázták volna, akkor egy kicsit durvának tűnt volna a $80, azaz kb. 25-30 ezer forintos ára. Ez egy távirányító a telefonodhoz. Igen, egy 25 000 forintos érintőképernyővel rendelkező távirányító, de nem is igazából a telefonodhoz, hanem csak a Spotifyhoz a telefonodon. Tehát érted? A telefonod csatlakozik az autorádióhoz, akár Bluetooth-on, akár AUX kábellel, USB-vel, melyik autóban hogy, és mellette ott van ez az autós izé felrögzítve, vagy a légkondi bemenetre, vagy az autó CD lejátszójába, vagy egy ragasztóval bárhova a műszerfalnál, és akkor ezzel a cuccal tudod irányítani a Spotify-t, de csak és kizárólag a Spotify-t. Tehát tudsz zenék közt léptetni, meg kiválasztani lejátszási listákat, meg mit tudom én. Van egy ilyen tekerős bigyód, amivel ugye tudsz jobbra-balra lépni, meg hangerőt állítani, van a tetején pár programozható gomb, de a kedvencem amúgy ebben az egészben, hogyha elolvasod cikkeket róla, látod, ahogy a tech újságírók is így próbálják értelmezni az eszközt. Egy rakás cikkben azt találtam, hogy mindenki azt írja, hogy ez egy ilyen híd az autó hangrendszere és a telefonod között, hogy ez egy ilyen Bluetooth okosító eszköz, amin mellesleg van egy képernyő is, meg gombok. Hogy a telefonod erre Bluetooth-szal csatlakozik, és ez megy bele az autórádióba. De nem! Nagyon sok unboxingot megnéztem, és mindenki, aki unboxingolja, meglepődik, hogy ja, ez nem is így működik. Tehát ilyen funkció soha nem volt. Ez tényleg csak egy Bluetooth távirányító a telefonodhoz, ami csak és kizárólag az autóban működik, mert ugye adnak hozzá egy ilyen szivargyújtós töltőt, és másba nem tudod beledugni, mert kiírja, hogy nem jó az áramforrás. Tehát, hogy de tényleg az emberek, amikor megvették ezt, nem tudták elhinni, hogy ez tényleg csak egy távirányító. Szóval adott egy ilyen elképesztően szűk téren felhasználható eszköz, ami 25 000 forintba kerül, és eleve csak akkor veheted meg, ha van Spotify Premiumod, és aztán a Spotify nem értette, miért nem veszik meg az emberek. Csak egy kis mihez tartáskép. Én korábban egy nagyon öreg autót vezettem, és szerettem volna bele egy bluetooth-os rádiót, hogy tudjam a telefonomat hallgatni az autóban. Vásároltam az internetről 6 000 forintért egy ilyen egydínes autorádiót, nagyjából a nulla autóvillamossági tapasztalatommal YouTube tutoriálokból egy órámba telett beszerelni a 20 éves Daewoo Kalozba, és onnantól kezdve volt egy Bluetooth autórádióm. Bármilyen telefon rácsatlakozott, bármilyen appot kihangosított, és kapaszkodj meg. Voltak ezen is gombok. Nem kellett a telefonon léptetnem a zenét, hanem az autórádión skippeltem a számokat, ha akartam. És tudod, mi benne a legjobb? Amíg az autó működik, addig ez működni fog, ellentétben a Spotify autós izéjével. Mert ugye amikor a svéd streaming cég rájött, hogy nem fogy a kütyű, úgy döntöttek, hogy inkább beszüntetik a terméket. És amikor azt mondják, hogy beszüntetik, akkor azt úgy értik, hogy a piacon kint lévő termékek, tehát amit már megvettek a vásárlók, sem fognak működni 2024. december 9-től. Igen, jól értetted, ha te vásároltál egy ilyen 25 000 forintos távirányítót, azt idén december után nem használhatod, mert csak. Az eszköz amúgy nem csatlakozik az internetre, nincs semmi önálló képessége, csak egy Bluetooth távirányító, de valahogy ezt a Spotify-nak fenn kell tartania, amit nem akar, úgyhogy ennyi volt. Nagyjából 3 évre vettél magadnak egy szinte teljesen fölösleges, de legalább rohadt drága kütyűt, és most hát ennyi.
Nyilván amúgy dolgoznak azon emberek, hogy valahogy rootolják ezt az eszközt, mert amúgy elég egyszerű Linux rendszer fut rajta, szóval elméletileg semmi akadálya nincs annak, hogy valami basic Android skint ráhúzzanak, hogy legalább a meglévő funkcionalitás az valamennyire megmaradjon, de azért hozzátartozik, hogy hardveresen közben iszonyú gyenge eszközről van szó, szóval még ezután sem lesz sok mindenre jó. Szóval, ha a régi autód van és fel akarod okosítani, inkább vegyél egy olcsó Bluetooth rádiót, és tökéletesen elég lesz. Nyilván mi is lehetne az a termék kategória, amiben brutális összegeket lehet elkérni az emberektől? Az egészség. Amikor egyfolytában diétázásról beszél mindenki, amikor mindenki szeretne egészségesebben enni, egészségesebben élni, akkor tech startupként nincs más dolgod, mint azt mondani, tessék, én adok neked egy egyszerű megoldást. Nem kell edzened, nem kell korábban kelned, friss gyümölcsöket venned a piacon, vedd meg ezt a gépet, vedd meg hozzá a kis csomagokat, és minden nap friss és egészséges gyümölcs és zöldségleveket ihatsz. És alapvetően ja, tök jól hangzik. A hidegen kisajtolt zöldség és gyümölcslevek tényleg baromi egészségesek amúgy, és könnyen megemészthetőek. Egy átlagos zöldség és gyümölcsprés is persze kinyeri neked a levet belőle, de hát azért az baromi macerás takarítani, meg neked kell fölvágni a zöldségeket, szóval ez a munka van. Na kb. Ez volt az alapvető érték ajánlata a 2013-ban indult Juicero-nak. Gyakorlatilag az egészséges étkezés kapszulás kávégépei akartak lenni azzal, hogy egyfelől meg kell tőlük venned drágán a gyümölcsprést, és utána megvenni a kis tasakokat, amiből kinyomhatod a levet. De amúgy tényleg nem kell takarítani a gépet, berakod a kis tasakot, rányomod a izét, kinyomod, van a lé, és kidobod a tasakot, kész. De eddig direkt nem mondtam számot hozzá, csak annyit, hogy drága, úgyhogy beszéljünk egyszerűen. A gép első megjelenésekor $699 került. Igen, $699, vagyis nagyjából 250 000 forintba került, tehát a PlayStation 5 megjelenési árának majdnem a duplája volt. De hát ennyi, megér az egészség, nem? Aztán voltak maguk a csomagok, ugye? Ezek nagyjából $5 és $7 között mozogtak, és kb. Egy pohár levet kaptál egy ilyen csomagból. De ez az eszköz nagyon okos voltam. Hú, de okos volt, figyelj! Wi-Fi kapcsolattal csatlakozott az internethez is. De hogy miért? Nos, minden csomagon volt egy vonalkód, amit be tudott olvasni a gép, és ennek megfelelően nyomta ki. A cég állítása szerint azért volt erre szükség, mivel ezek a tasakok ugye alapvetően romlandó zöldség és gyümölcs darabokat tartalmaztak, és relatíve rövid volt a lejárati idejük. A QR kód segítségével a gép meg tudta mondani, hogy még biztonságosan fogyasztható-e az adott csomag, vagy sem. Véletlenül sem arról volt szó, hogy csak garantálni akarták, hogy más cég ne tudjon hasonló csomagokat gyártani, amiket nem használsz ezzel a géppel, hogy tőlük kelljen megvenned, de hogy is. Ennek ellenére 2014 és 2017 között a cég nagyon jól teljesített a vadkapitalista befektetőknél, összesen $120 millió kalapoztak össze az elképesztően drága kütyűért, aminek amúgy időközben felezni kellett az árát 399-re, tehát egy PlayStation 5 megjelenési árára, mert nem igazán akart fogyni. Aztán jött 2017, amikor a Bloomberg újságírói feltették maguknak a kérdést, hogy amúgy tényleg kell ez a gép? És fogták, kézzel megnyomták a tasakot. És baszki, kb. Ugyanannyi levet ki tudtak belőle nyomni kézzel, amihez a cég állítása szerint kötelező ez a 250 000 forintos, vagy bocsánat, 150 000 forintos gép. És ez az egyik legviccesebb pár másodperc a tech bakik történetében, úgyhogy nézzük meg teljes csodájában ezt a Bloomberg videót. Gyönyörű, ahogy ott egymás mellett vannak a poharak, szóval ezekben a tasakokban konkrétan már egy előre feldolgozott gyümölcs, illetve zöldségpép van, amit gyakorlatilag kézzel ki tudsz facsarni. A Juicero persze magyarázkodott, hogy hát 4 tonna nyomás, így meg úgy, meg hogy ez a gép nagyon drága alkatrészekből van, meg hát olyan mérnöki munka van mögötte minden, de ez a pár másodperc csődbe vitte az egész céget. A videó április 19-én jelent meg 2017-ben, szeptember 1-ére gyakorlatilag felszámolták az egész céget. Egyszerűen elképesztően nevetséges lehúzás volt az egész, és gyakorlatilag nem csak a saját cégük halálát garantálták, de gyakorlatilag azt is, hogy innentől kezdve minden tech startupot sokkal kevésbé lehet komolyan venni. Nem akkor, hogyha befektető vagy, mert akkor bedőlsz minden hülyeségnek. Kinek ne lenne vonzó a közlekedés problémájának megoldása? Mert Dani, mit értesz az alatt, hogy a közlekedés problémája? Nos, nyilvánvaló, hogy a legtöbb jelenleg is elérhető és működő közlekedési móddal mindig van valami probléma. Vagy kényelmetlen, vagy környezetszennyező, vagy lassú, vagy drága. Mi lenne, ha lenne valami, ami sokkal gyorsabb, sokkal hatékonyabb és sokkal futurisztikusabb? Mi lenne, ha fognánk egy nagy csövet, vagy jó, nevezzük alagútnak, és abból kiszivattyúznánk az összes levegőt, hogy egy benne közlekedő kapszula, ami
nem vonat, hanem ilyen utazó valami, ami nagyon hasonlít egy vonatra, de nem mondhatjuk azt, hogy vonat, mert akkor nem futurisztikus, szóval van az az emberszállító edény, és a levegő hiánya miatt légellenállás nélkül tud gyorsan suhanni, és sokkal nagyobb sebességgel tud menni. Ez volt az a koncepció, amivel Amerikában előállt egy gazdag feltaláló, akinek biztosan ismeritek a nevét, és hallottatok a koncepcióról. Bizony, Robert Goddardról van szó, és az 1904-es Vectrain találmányáról. Nem erről akartam beszélni, hanem Muskról, bocsánat, szóval 2013-ban ezt Elon Musk találta fel, és Hyperloop a neve, és az, hogy mindegyik évszázadban voltak hasonló találmányok, például egyenesen Jules Verne fiától is, az tévedés, félreértés, és igazából nem is volt. Szóval, Hyperloop. A Hyperloop véletlenül sem egy szimpla maglev vonat egy alagútban, hanem egy futurisztikus megoldás a közlekedésre, mert a befektető cégektől így nagyon-nagyon sok milliót el lehet kérni a fejlesztésre, és nem feltétlenül baj, ha besül, mert hát így működik egy startup, hogy rádobják a pénzt, aztán elégetik. Mr. Musk, amikor ezt a zseniális ötletet teljesen egyedül feltalálta és megfogalmazta egy tanulmányban, ami véletlenül sem egy szalvétára firkantott ötlet színes prezentációba rendezve, akkor azt nagy kegyesen szabadon felhasználhatóvá tette és megengedte bárkinek, hogy dolgozzon rajta. Sok cég indult, hogy azt a Hyperloop koncepciót megvalósítsa, közülük a legsikeresebb és legtöbb pénzt összekalapozó a Hyperloop One volt, egy Iránban született amerikai befektető Sherwin Peshawar cége. Csináltak rengeteg tesztet a sivatagban, és összesen $485 millió kaptak befektető cégektől, hogy valóra váltsák Elon álmát. Aztán 2023. december 31-én befejezték a működést, mert kiderült, hogy túl drága megvalósítani ezt az egészet. $500 millió gyakorlatilag lehúzva a WC-n. Az egyetlen megvalósult Loop projekt, nem Hyperloop, amikor Elon Muskék építettek egy alagutat, amiben Teslák mennek sorban, mint egy metró, csak autókkal. Igen. Ez a közlekedés jövője. Vajon hány különböző módon akarják újra feltalálni a vonatot, mielőtt a befektetők belátják, hogy lehetne simán csak gyors vonatokat építeni ugyanitt? 2016. decemberében az Amazon a vásárlás egy teljesen új és forradalmi formáját mutatta be. Ekkor még Amazon Go-nak nevezték, azóta már Just Walk Out a technológia neve, de a lényeg az, hogy olyan boltokat akartak kialakítani, ahova bemész, leveszed a polcról, ami kell, aztán szimplán kijössz és ennyi. Kész is vagy, nem kell vonalkódot szkennelgetned, se neked, se pénztárosnak, senkivel nem kell kommunikálnod. Az ígéret szerint kamerákkal, gépi tanulással, mesterséges intelligencia segítségével 100%-os pontossággal tudják detektálni, mit vettél le a polcról, és mivel belépéskor ugye lehúztad a bankkártyádat, kisétálva szimplán csak levonják, amit vettél. És a koncepció nem marad sokáig koncepció. Tényleg megnyíl néhány ilyen tesztüzlet, ahova elmehettek a vásárlók, meg persze tech újságírók, vloggerek, és kipróbálhatták Mizu. És basszus, működött. Senki sem értette, hogy úristen, ez hogy lehet ennyire működőképes, hát ez tök jó, tényleg nem hibázik, még azt is észleli, ha valamiről meggondoltad magad és visszaraktad a polcra. Éveken át működött ez a cucc, egyre több bolt nyílt, most a napokban hallgattam a rádiót, és baszki, még Balázséknál is szó volt róla, nyilván most ismétlés van, mindegy, de hogy azóta már itt is van Magyarországon, és tényleg milyen jól működik. Itt nem az volt egyáltalán a gond a tech innovációval, hogy nem működne, vagy ne lenne rá igény, hanem az, hogy az egész egy átverés volt, mint a sakkozó robot bűvésztrükkje a 19. században, ahol igazából csak egy ember ült a robotban. Mert hogy idén áprilisban előállt egy fejlesztő, aki dolgozott a projekten, és lehúzta a leplet róla. Nem gépi tanulásról volt szó, hanem egy 1000 fős indiai csapatról, akik a kameránkon át ellenőrzik a dolgokat. Az AI nem a mesterséges intelligencia angol rövidítése volt, hanem az Amazon Indiáé. Tehát, mint kiderült, a technológia tényleg túl szép volt, hogy igaz legyen. És bár az Amazon elkezdett magyarázkodni, hogy hát ez azért nem is úgy van, egyáltalán nem tagadták, hogy egy több száz, akár több mint 1000 fős csapatot foglalkoztatnak Indiában, akik segítenek a rendszer pontos működésében, de már nem teljesen ők csinálják. Hadd tegyek egy nagyon rövid kitérőt, csak hogy értsük ezt az egész helyzetet, egy másik hatalmas tech bukásra, amiről itt ebben a videóban csak azért nem beszélek, mert már dokumentumsorozat, meg dramatizált sorozat is készült belőle, és egy nagyon-nagyon híres nagy per volt belőle, és a lényegét fel akarom ide hozni, mert segít megérteni, hogy mi és miért történt, és miért történik meg újra és újra. Ez pedig a Theranos botrány. Volt olyan egy lelkes feltaláló, Elizabeth Holmes, aki kitalálta, hogy egy nagyon speciális eljárással talán lehetne sokkal kevesebb vérből sokkal több információt kiszűrni, így a vérvétellel járó diagnosztika pontosabb, könnyebben elérhető, és ami még fontosabb, fájdalommentesebb és gyorsabb lehetne. Az ötlet persze zseniális, és a speciális technológiához értők is azt látták, hogy van benne fantázia, és van értelme kutatni, úgyhogy elkezdtek kalapozni. Megint csak találtak befektetőket, rengeteg pénzt összegyűjtöttek, hogy fejlesztessék a technológiát.
Csak hogy útközben kiderült, hogy ez a technológia egyáltalán nem annyira megvalósítható, vagy nem olyan könnyen megvalósítható, mint gondolták, és még sokkal, de sokkal több kutatás és fejlesztés kell hozzá. De közben a befektetők meg a nagy közönség már nagyon várta, mikor lesz az első prototípus, hiszen azt ígérték, jön. Kellett ez a prototípus, hogy még több befektető jöjjön, de nem volt kész. Úgyhogy kitalálták, hogy fognak más, meglévő diagnosztikai eszközöket, és egy kis bűvésztrükkel úgy adják el az egészet, mintha már az ő gépük kísérleti üzeme menne, de valójában titokban meglévő gépekkel vizsgálták a vért, létező máshol is elérhető funkciókkal, felhigítva, ami persze totál pontatlan eredményeket is szült. A lényeg, hogy jöjjön a befektetői pénz, hogy a technológia fejlesztése haladhasson, meg persze ne menjen csődbe a cég, és legyen egy látszattermék, ami elhiteti a befektetőkkel, hogy ez létezik. Amint ez kiderült, nyilvánvalóan brutális büntetéseket kaptak, csődbe mentek, de ezzel együtt lerántották a leplet nem csak a saját próbálkozásaikról, hanem arról is, hogy a tech-iparban mennyire gyakori az ilyesmi. A startupok ígérnek egy technológiát, és persze, hogy túligérnek, persze, hogy felülbecsülik a lehetőségét, hogy a befektetők sok pénzt adjanak, és jó szándékkal. Tehát érted, hogy jó a szándék, tényleg meg akarják csinálni, csak egy kicsit ilyen marketingnek nevezik ezt az egészet. Aztán amikor már nagyon nagy a feszültség, hogy lesz-e valami, akkor nem állhatnak elő azzal, hogy nem működik, hanem akkor ki kell találni valami látszat megoldást, hogy azzal valahogy elevezgetni, amíg majd ténylegesen jó nem lesz. Az Amazon is most ugye letagadta, hogy indiaiak néznék kamerában a bevásárlást, de azért gyorsan kivezetik a technológiát, és jön egy másik, ahol már a kosárba dobálod a termékeket, és úgy összesíti a vásárlásodat. Mert állítólag ez a vásárlóknak jobban tetszik, és mert átláthatóbb. Hát, oké. Véletlenül sem arról volt szó, hogy az Amazon pénzt akart szerezni az AI kutatáshoz, és csinált egy ilyen kamu boltot, ahol a háttérben indiaiak remote workből ellenőrizték a boltok polcait, és közben a pénzt, hát nyilván erre is költötték, meg egyéb fejlesztésekre. Na mindegy. 2012 tavaszán a Google egy nagyon futurisztikus jövőt mutatott be a One Day című kisfilmjében, a Project Glass-t. Egy jövőt, ahol egy szemüvegbe épített kivetítő segítségével egy úgynevezett heads-up displayt kapunk, a HUD kifejezés ugye járművekből származik. Elsősorban a vadászrepülőknél merült fel először. A lényeg, hogy felfele nézhetsz a fejeddel, nem kell lenézni a műszerfal, ezért hívják heads-upnak. És gyakorlatilag tényleg ennyi volt a lényege. Mi lenne, ha a telefonod kapna egy ilyen HUD-ot egy szemüvegben, és nem kéne mindig elővenned mindenre, hogy egy kijelzőt néz, hanem a szemed elé lenne vetítve. Nos, nem véletlenül emlegettem fel amúgy, hogy vadászpilótáktól jön ennek a technológiának a neve. Egy olyan intenzív és veszélyes és koncentrációt igénylő feladat közben az a pár másodperc vagy tized másodperc, amit a műszerfal a pillantással töltesz, igenis veszélyes lehet. Ugyanígy mondjuk egy HUD még egész okés lehet mondjuk egy autóban vagy egy motorkerékpáron. De ebben a videóban egy csávó a hétköznapját tölti. Ma már minden info, amit a Project Glass bemutatott, elérhető egy karórán, és őszintén arra, hogy értesítéseket kapj, meg küldj egy SMS-t, meg navigálj, arra nem annyira fárasztó elővenni a telefonodat, vagy az órádat megnézni. A Google Glass gyakorlatilag tényleg az okosórák koncepcióját fogta, és a lehető legormótlanabb, legkevésbé praktikus formában a szemed elé rakta. A szemüveg ráadásul dioptria nélkül volt, szóval ha tényleg szemüveges voltál, akkor neked kellett egyedileg csináltatni bele lencsét. Találtam egy nagyon-nagyon lelkes Google Glass felhasználót, aki még most is még lelkes iránta, elmesélte, hogy $1200 csináltatott dioptriás lencsét hozzá. És még mindig nem tűnt fel neki, hogy itt probléma van. Na mindig. Említsük meg, hogy amúgy a termék sosem lett igazi fogyasztói darab, tehát lehet, hogyha lett volna fogyasztói darab, akkor lett volna benne dioptria. A szemüvegből készült egy ilyen influencer meg tech újságírói prototípus, amit kiküldtek néhány embernek, meg volt egy ilyen vállalati verzió, ami nagyon specifikus gyári feladatokra volt felhasználható. Ennek ellenére még mind a mai napig látni olyan kommenteket sokaktól, hogy jaj, meghaladta a korát, az emberek nem értették, mire jó, ezért nem lett sikeres. Nem ezért. Azért nem lett sikeres, mert egy teljesen hülye és fölösleges koncepció volt. A Google Glass nem akart számítógép lenni szemüvegbe építve, hanem csak egy értesítések kijelzésére alkalmas okos eszköz. Erre pedig ezerszer praktikusabb egy csuklóra szerelhető órát tenni, vagy, és figyelj, kikapcsolni a rohadt értesítéseket. Tényleg ez kell, hogy egyfolytában mindenről folyamatosan tudj, és ne maradj le semmiről, és frissítgesd a telefonodat? Én is okos órát használok. Első dolgom volt az értesítéseket mindet kikapcsolni a hívás értesítésen kívül. Kell a francnak baszki, hogy itt szorongjak mindenen, és 0-24-ben folyamatosan elérhető legyek. Ez az egyik legkárosabb hozománya a technológiának, hogy az okos kütyük miatt ma mindenki folyamatosan elérhető, minden felületen, minden folyamatosan rögzítve van, minden folyamatosan fel van okosítva. Erre nincs szükség. Nem volt rá igény.
Látom az összehasonlításokat az Apple Vision Pro-val, ami, jegyezzük meg, totálisan más termék. Az egy számítógép a fejeden, amit tudsz önmagán az eszközön egy csomó mindent megcsinálni. Nyilván az meg egy bazin, hogy VR szemüvegre emlékeztető kütyű, de valószínűleg inkább ez az irány az, ami majd megvalósul. Ha tényleg lesz egy szemüveg, egy normál szemüveg, ami képes olyan számítási teljesítményre, hogy azon egy irodai munkát mondjuk el tud végezni, na majd akkor lesz ennek értelme. A Google Glass viszont, megint mondom, egy gagyi okosóra volt a fejedre erősítve, amivel ezerszer idiótában néztél ki, mint a simán egy okosórát raksz a csuklódra. És azt tudtad, hogy a szárát be se lehetett csukni? Tehát így kellett vinned mindenhova, és pár órát bírt az aksia. És félreértés ne essék, amúgy nem akarom védeni az Apple Vision Pro-t, az sem egy tökéletes termék, viszont azon látom, hogy jobban megy abba az irányba, ami szerintem a Project Glass eredeti elképzelése lehetett. Ettől függetlenül az egész Project Glass elképzelést egy rohadt disztópikus tech rémálomnak tartom, ahol már annyi menekvésed sincs a cyberware technológia elől, hogy leteszed magad mellé a telefont, hanem folyamatosan a szemedbe kell villogjon. Ez nem egy jó jövő, ez nem egy ideális jövő, hanem egy borzalmas. Itt van a legnagyobb gond szerintem. És nyilván ez most csak 5 nagy csúfosat bukott termék, amik már ígéretesnek indultak, vagy érdeklődés hiányában fulladtak csődbe, vagy kiderült, hogy a technológia nem megvalósítható. De nyilván van még egy csomó, amit most nem érintettem, vagy korábban beszéltem róluk, mint például az Ouya, a világ legnevetségesebb konzolja, erre még annak a Kickstarter bukások között beszéltem, de ha néznétek ebből a folytatást, hogy úgy érzitek kimaradt valami, írjatok kommentben vagy Discord szerveren, linket találtok a leírásban. Mint mindig, most is sokat segít, hogyha lájkoltok, kommenteltek, feliratkoztok meg, követek mindenféle egyéb helyen, TikTokon, Threads-en, Instán, stb. Várok titeket legközelebb is. A csatorna támogatója az Unibet.